és kedves vendégeinket, akik jelenlétükkel megtisztelték ünnepi műsorunkat. Ma gondolatban visszamegyünk több mint egy fél évszázadot. A magyar történelem egyik jelentős eseményére emlékezünk, ami 1956. október 23-án kezdődött. Azt mondják, a történelemben ismétli önök. Mégis meghökkentőek párhuzamai. A magyar forradalom úgy kezdődött az ifjúság tüntetésével, mint 1848. márciusában az a másik forradalom, tudjátok, és úgy is folytatódott a túlerővel vívott reménytelen harccal, s úgy is végződött vezérei legyilkolásával. Kedves gyerekek, kérem, hallgassátok fegyelmezetten a 8. osztályosok megemlékező műsorát, melyen a múltunk eseményei és kulcsairól szeretnének tisztelni. Ünnepségünk kezdeteként énekeljük el együtt a himnuszt. 1956. október 23-ára emlékezünk. 1956 máigható példája annak a hősies erőfeszítésnek, amelynek következtében a nemzet újra fel tudott emelkedni létének egyik mélypontjáról, és ha csak néhány napra is, de ki tudta vívni szabadságát. Most 2015-öt írunk. Tehát az események, amikről most megemlékezünk, 59 éve zajlottak. Ünnepi műsorunkkal tisztelgünk azok előtt, akik harcoltak a szabadságért. Sokan életüket áldozták, többen börtönben szenvedtek tettükért. Ahhoz, hogy jobban megértsük a történéseket, idézzük fel azokat a történelmi tényeket, amik a forradalomhoz vezettek. 1945. április. Véget ért a második világháború. Felszabadultunk, gondolta akkor mindenki, nem is sejtve, hogy még nincs vége a nyomorúságnak. Egy ország romokban hevert. A nép óriási erővel látott neki az újjáépítésnek, nem sejtve, hogy a minket védő, hazánkba ideiglenesen beköltöző szovjet hadsereggel együtt beköltözik az emberekbe a rettegés. Emberek tízezreit vitték ki a Szovjetunióba dolgozni, ahonnan sokan vissza sem térhettek már. Hazánk vezetője Rákosi Mátyás lett. Rákosi a más véleményen levő embereket jobb esetben börtönbe záratta, igen sokszor azonban kivégeztette. Megszüntette a több pártrendszert. Az országban csak a kommunista párt, a Magyar Dolgozók Pártja működhetett. Az összes újságot, könyvet, filmet szigorú cenzúrok vizsgálták. Csak olyan műkerület lett a közönség elé, mely Rákosit és a Népköztársaságot hihetett. Tilos volt engedély nélkül külföldre utazni. A hibás tervgazdálkodás miatt bekövetkezett az életszínvonal zuhanásszerű csökkenése. Kevés volt az élelmiszer, a ruha, a cipő. Erőszakot alkalmazva kényszerítették az embereket termelőszövetkezetbe. Tombol az igazságtalanság.
békésen tüntető diákok mellé mind többen sorakoztak fel. Üdv néked, ifjúság! Üdvözlégy, magyar nép! Királyban és vérben születtél meg újra! Döntsd el, magyar, mondd ki a szót, itt visszalépni nem lehet. Az ifjúság acélszíve a forróságtól megreped. Döntsd el, magyar, döntsd el, diák, és vonjuk láncá kezünk. Döntsd el, ki élsz itt a honban, velünk jössz el, vagy ellenünk. Mit követelt a magyar ifjúság? A szovjet csapatok kivonását, a gazdaság átszervezését, nyílt és őszinte tájékoztatást, titkos választást és sztrájkokat, koncepciós perek helyett tárgyalásokat. A zsarnokság és az önkény jelképét, a Sztálin szobrot távolítsák el. Új kormány Nagy Imrével az élen. Idegen címer helyett a Kossuth címer visszaállítását. Március 15-ét és október 6-át nyilvánítsák nemzeti ünnepé. Teljes vélemény, szólás és sajtószabadság. Szabad rádió. A tömeg vészjóslóan növekedett, az ifjúság követelései újra felemészültek ki. Több pártrendszer, az ártatlanul elítélt politikai foglyok részére teljes amnesztia. 56 íző szabad. Magyarország remény és pokol, gyűlt a tömeg és a harag nőtt, egy hazug világszilánkokra tört, megmozdult a föld. A tömeg követeléseit a mikrofon elé akarta vinni, a válasz a politikai rendőrség sortüze volt. Ma megláttad az első vért a köveken, hát harc nélkül nem győzhetünk már sohasem. Ha megláttad az első vért a köveken, ostoba halál, mond az Isten megáldja el. Ha megláttad az első vért a köveken, ostoba halálban, mond, a jövendőt láttad-e? Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság minisztertanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak, a kormány a helyén van.
azok, akik a szabad, jobb életre vártak. Érezték, itt már nincs remény. Elhagyták ezt az országot sokan. Ki emlékszik a névtelenekre? A félelemtől űzöttekre, a reménytörzőkre. Azokra, akik megcsókolták a határon a földet. Elmentek innen sokan. Minden szót újra kimondani. Újra kezdeni minden művet és minden életet. Kezünket mindenkinek odaadni. Újra kezdeni mindent a világon. Megteremteni, ami nincs sehol, de itt van mindnyájunkban mégis, belőlünk sürgetve dalol. Újra hinni, hogy eljön valami, valamikor, valahol.
köztársaságot. Diáktársaim, én, Szajkó Adrián, a diáktanács titkára szeretném nektek bemutatni a törzsfiókáinkat. Balogh Jászmin, Szajkó Levente, Szalmási Bianca Anna Mária, Kátai Krisztián János, Lang Vanessa, Vidák Virginia, Hecse Petra, Kátai Dániel Miklós, Podmanicki Miranda, Lang Lilla, Lukovszki Gábor, Lukovszki Bernát, Kátai László, Lados Laura, Kovács Máté, Kovács Jászmin Amira, Bene Brendon Sándor, Kővári Dorina, Kassa Dominik, Magyar Kiara, Doszkok Mercedes, Illés Kornélia, Nagy Orsolya, Jakab Bence, Kassa Patrik, Kőhalmi Erik, Ferenci Szabó Boglárka, Fekete Lea, Lumber Dániel, Tudás Gergő Bálint, Fáló Virág, Püspöki Emma, Kis Balázs, Váradi Máté Sándor, Kolesza Anna Diana, Szabó Regina, Füzér Szofia Nina, Luda Boton.
hivatásotokkal örökítitek az ötös suli hírnevét. Ígéritek-e, hogy a mai naptól azon lesztek, hogy ötös fiókákból teljes jogú ötös diákokká fejlődjetek? A diáktanács nevében Hegedűs Szilvia köszönt benneteket. Tanulni kell a téli frákat, ahogyan tart Jézus varázsa. Tanulni kell a nyári felhőt, a lobbanásnyi égi erdőt. Tanulni kell mézet, diót, jegegyefát és hullamot. A hétfőt, keddet, pénteket, a szavakat, mert édeset. Tanulni kell magyarul és világul. Tanulni kell mindazt, ami kitávol, ami világít, ami jel. Tanulni kell szeretetet. Felkérem Készli Lajosné iskolánk igazgatónéjét, hogy köszöntse az ötös fiókákat. Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket én is az ötös iskola csapatával. Kívánom, hogy legyetek jó, és tanuljatok szorgalmasan, hogy a dicsőség koronáját elnyerjék. Köszönöm szépen! Megkérem társaimat, a diáktanács tagjait, hogy kössük fel az ötös fiókáknak a nyakkendőt, és adjuk át az emléklapokat. Kedves elsősök, forduljatok diáktársatok felé.
véget ért. Köszönjük szépen a figyelmet! Az első osztályosok vonulnak el először, utánuk a többi osztály is elvonulhat.